nyertesek, a mai nyertesek, társak, gyerünk! Hol egy kis refrénálva? Sí, Julie, people, Julie, láttad, gyerünk, sí, Julie, people, na? Az új hogy én erről tényleg veled meg, mégis te túlzolnak, vannak szarra szelletek, a Julie nem van szarra fülem, működik, majd minden a védelem. Amikor működik, csak közben vonó, sí, meg Julie, meg Julie, meg people, a amerikánban is a használsz sokfegyre, sorra ez a dolgok legyen. A szívás, nem ügymezel, ha nincs tényleg szőanyag, hogy nem akkor javaslam, nem az a hanyag. Hát meg kell közni, a hívító, ha neked, az összetársot csupán nem szikra kell. Csak kapom! Van lesz, hogy kicsi köhög, de soha benne ott van, hogy miért van ez így, a lepelre hol, az anyag nem vízes, a... Gyere, mindenki! Gyuri, tehát lépjünk tovább. Okosabb lesz minden embernek, pedig után. A gyújtás szoros! Ez is lehet hiba! Csak azonban nem gyújt, de az igazi dolga. Minden ezt a felelős, a hívszerű szikra, szükség van rá, mint a csajoknak. Egy külön égyűszerű folyamat, nem tudom magam, ha szívhatom a dolgokat, de iszak. Mégis úgy is elindul a kör. A mondod, hogy én szíket kész gyönyör. Soha, szíket hány a bajra, de csak akkor él, hogy gyakorta vannak. Júj, kipopol, júj, szív! Ez a egész júj, kipopol, júj, szív! Látod, kipopol, júj, kipopol, júj, szív! Látod, gyerünk!